A Tisza vize életet ad, de az emberi hanyagság és nem törődömség sok helyütt szennyvízzé alakítja. Ezen próbál segíteni az Európai Unió által finanszírozott határokon átívelő Tidy Up, illetve Takaríts ki elnevezésű projekt. A civil kezdeményezés Magyarország, Szlovákia, Ukrajna és Románia után nemrég a Vajdaságban szervezte meg a folyamtisztítást. Két nap alatt egy tonnányi hulladékot szedtek össze a fiatalok. A hatalmas műanyag palack áradatnak hadat üzenő PET kalózok most Törökbecsénél készülődnek a Tisza egy szakaszának a megtisztítására. A hulladékgyűjtésben szlovákiai és romániai partnereik is részt vesznek. Ez alkalommal a folyó vajdasági szakaszának egy 20 kilométernyi folyam területét tisztítják meg a hulladéktól. Ez alatt a 10 év alatt nagyon sok tanulság van. Sok tudás összegyűlt azzal kapcsolatban, hogy ezt hogy kell csinálni biztonságosan, profin, úgy, hogy a környezet is jól járjon, meg az emberek is. És arra jöttünk rá néhány évvel ezelőtt, hogy ez a tudás már külföldön is érdekes lehet. Nemzetközi pályázatokat nyújtottunk be és nyertünk el. És az egyik ilyen projekt, a Tidy Up keretében vagyunk most itt, hogy Szerbiából hozzuk ezt a tudást. Az Európai Unió által támogatott projekthez a PET Kupa szerbiai partnere, az Újvidéki Egyetem Műszaki Tudományos Kara, a Vajdaság Vizei Közvállalat és az önkéntes helyi fiatalok is csatlakoztak. A Takaríts ki elnevezésű akció során az anyországon kívül eddig már Szlovákiában, Ukrajnában és Romániában is szerveztek folyótisztítást. A nehezen megközelíthető partrészeken és ártereken kenuko nevezve halásszák ki a szemetet. A hulladék nem ismer határokat, egy-egy árhullámmal országokon keresztül sodródik, és olyan helyekre is elér, ahonnan csak nagyon nehezen lehet eltávolítani. Sajnos vannak olyan részek is, ahol nem nagyon tudunk közelben se szárazföldről, se vízről, úgyhogy viszont én úgy hiszem, hogyha tényleg akarunk tenni a környezetvédelem, akkor azért sokkal többen kéne, hogy részt vegyünk ilyen eseményeken, mert nagyon-nagyon sok a szemét. Nagyon fontos, hogy legyenek partnereink azokban az országokban, ahol a Tisza keresztül folyik, hogy követhessük a szemét útját. Tegnap például találtunk egy palackpostát, amelyet 2 évvel ezelőtt adtak fel Magyarországon. Amit itt a Tiszán nem szedünk össze, a Dunába kerül, a Dunából pedig a Fekete-tengerbe. Persze nem minden jut el a Fekete-tengerig, a palackok és a többi szemét sok helyen felhalmozódik, mielőtt a következő áradással tovább sodródna. A takarítási akcióban a fiatalok szemléletformálása is nagyon fontos. Ne legyen természetes az, hogy ez itt van, hanem hogy ez igenis, tegyünk érte valamit. Azzal, hogy megpróbáljuk szelektíven szedni, hogy hát, ha éppen újra hasznosítják. Ez okozza magát az akut problémát, hogy ez a polisztirol réteg, ez gyakorlatilag így mállik. És ez amint belekerül a talajba, belemennek a gyökerek, benne vannak a hangyák, amit látják, elegyedik a talajjal, és ez így málik szét, és elegyedik aztán mindennel. És ezt utána nem lehet elválasztani, ez belekerül a táplálékláncba, belekerül a halakba, belekerül az ivóvízbe, belekerül minden másba. A hulladékot, amit itt összeszedünk, vissza tudjuk forgatni az anyagkörforgásba. Ez azt jelenti, hogy recikláljuk a dolgokat, igazából pénz teremtődik, tudunk termékeket előállítani, és a helyi közösségeknek pedig beindul a gondolat, hogy jó, itt van ez a rengeteg műanyag, de mi lenne, ha csinálnánk ebből valami jót? Kikötőket lehet építeni, ebből hajókat lehet építeni. Az akció sikerétől felbuzdulva a petkalózok úgy döntöttek, idén az őszi árhullám után megismétlik majd a folyó vajdasági szakaszának a tisztítását. Mindettől azt is remélik, hogy minél több fiatalnak szívügyévé válik környezetünk tisztántartása.